Na csácsúbi csörtészt, a szavaztok gyerekek, mi újság van, szimulátor fejűek, itt vagytok még? Még fel vagytok készülve még nagyobb mélységekre ebben a játékban? Hát lehet, hogy én egyébként nem, de nem csak vicceltem, de azért az előző rész az kb. Tényleg már ilyen, nem tudom, ilyen doktorit fogunk tenni ebből a mezőgazdasági, vagy nem tudom, egy ilyen agronómus diplomát minimum így hozzácsapnak szerintem, hogyha végigtolod ezt a tutoriál sorozatot. Figyeljetek, a következő, ahogy nézte a Keeper, ugye trágyázási alapismeretekkel megvolnánk, és most jön a trágyázás a gazdaságból, marhatrágya, fermentáció, szennyvíz, iszap. Úgyhogy ezeket fogjuk, úgy látom, hogy végigvenni. Ebben a feladatban megtudhatod, honnan szeretsz be és hogyan hasznosíthatod a hígtrágyát, valamint azt is, hogyan szórhatod a földterületre, például a Stappel VT 18.000 segítségével. A marhatrágyát. Na, erre kíváncsi vagyok. Mi a marhatrágya? Az nem izé. Hasznosít, hígtrágyát fogunk. Tápanyag gazdálkodási eltanúsítványt fogunk szerezni gyerekek, hogyha ez így megvan. Csodálatos, csodálatos. Egyébként ezek a dolgok már meglettek, ugye, mivel ezeket közben megcsinálta, gondolom, így átdobált rá. Terepi munka, a vetés és az első lépések 10/10. Most ugye már itt tartunk, 16/40, így, tudom. Oké, hát gondolom akkor ide kell mennünk, aztán csapjuk neki gyerekek. Már ez a tutoriális feladja a leckét a Keepernek keményen. Tényleg egy picit tartottam tőle, hogyha ennél így még nagyobb mélységekbe fogunk bele menni, akkor nem tudom, hogy hova fogunk eljutni. És itt megjegyezném, hogy többen írtátok, hogy miért csinálom a tutoriát, miért nem vágjuk bele a karrierbe egybe. Hát gyerekek, szerintem ugye földszínen álltunk volna körülbelül három rész után, és azt néztük volna, hogy a kukoricánk az körülbelül kiég a trágyától, vagy a műtrágyától, mert azt se tudtuk volna, hogy mit, hogyan kell állítani. Na, erősítsd meg a folyamat gombbal. Ez az oktatóanyag bemutatta, hogyan kell működtetni a Stappel VT 18.000 hígtrágyakocsit. Hogyan kell feltölteni az istállóban, és hogyan kell a hígtrágyát keríteni. Oké, okay, baby, nyomjuk neki. Ez az. Na várjátok, még valamit akartam mondani. Ezt meg is állítom, ezt a gépet. Hol van itt a sluszkulcs? Álljunk meg. Hogy többen írtátok, hogy hát tök nehéz a játék, és ez nem biztos, hogy valakinek tetszik. És emiatt ugye a farming szimulátor lehet, hogy jobb, mert az igaz, hogy árkád, és nem nevezzük szimulátornak, még ha az a neve is, egy árkád játék, de mégis úgy szórakoztatóbb amiatt, mivel könnyebben kezelhető. Ugye tényleg a fotel farmerek azok jobban bele tudják magukat élni, mennek, letrágyázzak, jó van, azt se tudják, hogy mi van, nem számít, csak az, hogy meg van trágyázva, vagy le van kultiválva, ugye ismételgetik ezeket a folyamatokat, és mélyebben nem kell belemenni semmibe. De gyorsan ezt meg akarom mutatni, hogy egyébként van nekünk itt egy beállításunk, és azon belül van egy nehézségünk, ahol tök jó be lehet állítani egyébként a dolgokat, és az a durva, hogyha nehezebben játszasz, akkor XP boostot kapsz, tehát gyorsabban fejlődik a karaktered, ez is szerintem tök jó. Tudod állítani ugye egybe, és tudod állítani mondjuk a fizikát, tudsz állítani olyat, hogy ugye a valósághű fizika, hogy mennyire legyen reális, az ugye a gépek fizikája, tudsz egy olyan ütközési szintet is beállítani, hogy mivel ütközzenek ki a járműveit, például, hogy csak nagyobb eszközökkel, tehát így át tudsz menni ilyen mondjuk kisebb bokrokon, postaládákon, vagy tényleg milyen legyen az ütközési szint. Le tudod húzni, vagy fel tudod tolni, és akkor ugye több dologra kell figyelni, hogy a szemetes kukát ne boríts fel, vagy ne menjenek ki kisebb fáknak, bokroknak, és ezt így be tudod húzni magadnak. Tehát le tudod ezt is venni a korod. Egyébként itt ugye sebességváltót tudsz elhasználódás, karbantartás szükségeltetésen, automat, mindent is be tudsz magadnak állítani szépen, az autopilottól kezdve, a földterületek hogyan működjenek, a bálák. Jaj, még egy dolgot itt akartam, van olyan, hogy akadás, és ez nekem nagyon tetszik például, hogyha ez be van neked kapcsolva, akkor a bálázók és silókocsik, felszedői el tudnak tömődni, hogyha túl sok szalma megy bele. Tehát ne az legyen, hogy 30-al végig repesztesz a területen, és egy ilyen hatalmas nagy kupac szalmákon mész át, tudod, farming szimulátorban sokszor szokták azt alkalmazni, hogy leböntöd valahol mondjuk a szalmát, és akkor onnan egy ilyen felszerelőkocsival úgy szedett fel, hogy fölmászol a tetejére, és szedett fel, mint az őrült. Hát az nem biztos, hogy jön, mert ugye be tud tömörni, hát nyilván így működik a valóságban is. Jó, de közben csináljuk a dolgokat. Oké. Okay. Jaj, bozza! Mondom, mi a túros izér van ilyen nagy hang? Ja nem azért volt ilyen nagy hang, azt hittem, hogy írva van, de nincs írva, várjál.
Nem mondod, és ilyenkor itt kell a karra kattintani, tehát az izé is megy vele. Ez az IC, vagy... Oké, okay, pillanat, gyerekek, rátolatunk okosban, aztán akkor megnézzük. Pörgessük meg kicsit a... Pörgessük meg kicsit a tutoriálokat, hogy azért haladási legyen. Vagy sőt, mekkora izé, ez klassz. Ja, kérdezte valaki, ja, Ferike mondta, hogy hát ez mi van ebben izében, játékban körülbelül. Ebben a játékban körülbelül kettő darab traktor van. Nem egyébként, és csomó mod is van hozzá, különböző járművek, vannak ilyen retrók is. De először mindenképp a tutoriálon végig kéne rohanni. Jó, mit kell csinálni? Csatlakoztatod a töltőrendszert? Várjál már, hát ezt ki kell szállnom, meg kell nézni. Milyen töltőrendszert kell csatlakoztatni? Nem mondod, hogy csatlakoztatni kell töltőrendszert? Hogyan? Mit kell itt csatlakoztatni, gyerekek? Sőt, le vagyunk talpolva. Tömlőrendszert kell csatlakoztatni. Milyen tömlőrendszert, baszod? Jó, de hátra kell tolatnom, oké? Okay? Az a mi, izé, nem úgy van, hogy oda megyünk, aztán csak úgy megtörtődik a dolog. Várj, külső nézet kicsit. De tolatásba, okosba. Jó, de kell... Ja, bazze! Ez csak a tartály! És ugye van egy ilyen izé rendszer, egy tömlőrendszer, jó? Bazze, micsoda van ilyen a világon? Hogy ugye ez csak egy... Maga egy tartály, és akkor erre tudsz rácsatlakoztatni egy ilyen permetező rendszer. Oké, és hogy tudom rácsatlakoztatni? Q-val, ugye azt írja, de én inkább kiszállok, megnézem, hogy ezt lehet-e. Mondjuk lehet, hogy azt nem lehet. Ezt nem lehet máshogy, ez csak Q-val lehet. Aztán lehet, hogy lehet, csak én vagyok ilyen vak. Te, itt lehet, bazza, nem tudom. Öcsém, mi ez? Öcsém, valahogy el tudod zárni, meg nyitni tudod dolgokat. Mi a pöcsöm ez, hallod? Csövet tudsz ide csatlakoztatni, de ilyen epic bonyolult módon. Jó, van, szálljunk be ebbe a traktorba. És akkor még azt mondtátok, hogy ne csináljam a tutorialt. Mi csináltál? Hajts az istáló szivattyúhoz. A szarvasmarháktól származó iszap az istáló hígtrágya raktárba kerül, ahonnan az istáló keleti oldalán található szivattyú segítségével szivattyúzhatod át a tartálykocsiba. Oké, okay, igen, hol? Hol, merre, mikor? Másik oldalon. Jó, akkor megyünk. Aha. Jó, megyek hát a túloldalra, elvileg ott van. Macskát, te ne üssem, mert akkor meg az asszony kinyír. Itt lesz valahol, ugye? Mennyi marha van? Juhu. Ja, és föl kell való... Bazza, nézd meg, csövek vannak a tartályokon, itt is, meg ott is. Tehát ezt tényleg fel kell csatlakoztatnod. Nem hiszel el, hogy ilyen van? Csodálatos. És az egerek cincognak, beszarsz. Várjál, ugye? Rakomány kiválasztása, szarvasmarha hígtrágya. Oké, okay, és ugye startot lehetne nyomni, de most én... Ja, jó, legyen, nyomjunk egy startot. De lehetne manuálisan csatlakoztatni, ez tökéletes, de most... Csinálja csak. Figyelj, oda a cső, be van csatlakozza. Beszarsz neki, mekkora királyság. A hígtrágya főleg vízből kb. 90%. De a szennyvíz iszappal ellentétben sokkal magasabb tápanyag szintje van. Különösen nitrogén és kálium, ráadásul az organikusan állítják elő, ez azt is jelenti, hogy a szórás költségei alacsonyabbak mindegyes műtrágyák esetén. A magas víztartalom miatt sokkal nagyobb mennyiségeket kell alkalmaznunk a szintetikus műtrágyához képest. Aha, én automatikusan csatlakozok. Lehet egyébként csatlakoztatni amúgy is. És szerintem le lehet engedni a tartályból bárhol a maradékot. Mert ugye itt tényleg úgy van, hogy nem tűnik el a tartályból, neked kell vele valamit csinálnod. Jó, mennyit kell vinnám? Azt kellett volna megnéznem, hogy még lapul-e jobban a kerék, ahogy töltődik. Jó, most már mindegy. Hajts a 13-as mezőre. Oké, okay, hol a 13-as mező? Oké. Okay. Na, kéri az energiát a gép, gyerekek, elmondom nektek.
Új, nagyon szívesen elakadnék, arra nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyenek lesznek az alakadások. Oké, menjünk. Az a kéri, az a hatalmas nagy klassz. 940 akciona időt. Ott egy nyúl! Hogy futott egy nyúl az fűbe? Hogy fut? Ilyen hangja van a dudájának, biztos vagyok benne, hogy ilyen, de... Jó. Tudjuk neki. Hoppá, itt kellene jobbra fordulni! Bazza. Egy kicsit veszélyes mutatvány volt. De úgy tolta a gépet, mint az Isten gyila. Nagyon bírom. Nagyon, nagyon tetszik, nagyon tetszik. Na mi van? Nyomom neki mind az őrült, aztán 30-a tudunk menni. Hogy mocorog mögöttünk a tartály. Na. Nagyon várom én is egyébként, hogy már toljuk neki izébe. Bazza, hogy lököd minket. Rendesen csattog. Külső életet azért nézzünk. Jó nagy traktor, jó nagy súlyjal. Uuuuh! Láttad a hátsó kereket? Összkereket nem kapcsolunk, abba biztos lehettek. Na, és igazából nem kell volna megnéznünk, hogy mennyi, milyen arányba kell, meg ilyesmi. Csak kiszórjuk most, annyi a lényeg? Ez tart egy darabig, amíg kihajtja. Nyisd meg a radiál menüt. Válts a gémekre. Igen. Oké, állítsd be a szórású mennyiséget. 35.000 kg per hektár. Jó. Oké. Indítsd be a üzenet. És akkor mehetünk, ugye? Rohadt kíváncsi vagyok. És szándékosan köcsög leszek, nem nyomok izét. De mondjuk itt nincs nagy emelkedő. Nem akartam nyomni összkereket, nem is nyomok neki, de hát itt nem nagyon emelkedik sajnos. Végezd el a trányalást az első soron. Hú gyerekek, remélem nem nagyon fogunk belebonyolódni ebbe az egészbe, de nagyon élem. Megállunk. Oké, B. Francba várj, álljál meg, bazze, nagy rúg a gép, mint az Isten. Mi az? Megszórt terület jobb áttekintése érdekében aktiválhatod a megjelenítést a földterületek merőben. Ha még nem tudod, ez hogyan működik, nézd meg a trágyas alap. Azt tudom, jó van, oké, nem érdekel minket. Emeld fel a gémeket. Gyerekek, hogy rúg a gép? Megállsz, hallod? Kéri az energy, fordulj rá a másik sorra, de figyeld! Dick! Hogy öppön. Tudjátok milyen nehéz lehet egy ilyen tartály? Szerintem néhányan tudják. Kéne lehet, hogy összkereket veretni neki. Azzal nagyon, nagyon tetszik. Milyen részletes, oda nézzetek, minden szar látszik rajta. Kíváncsi vagyok, hova kell kiengednünk majd a... Az a betyárosan tol minket. Figyeljétek, nyomok egy féket. Hé! Hey! Azt a rohadt életbe, gyerekek! Hallod, majdnem ellökött minket, majdnem letolt minket. Hát itt azt figyelni kell mindenre, öcsém. Oké, nyomom. Brutál, brutál, ahogy lököd minket az eszköz. Nagyon durva. Itt nem az van tényleg, hogy bármit ráakaszt a spinnerre, aztán akkor te jó világ van. Oké, mindjárt megcsináljuk. Ja, utána remélem lesz izé is. Pelet. Peletnek nevezik azt, amikor a száraz trágyát. Nem, a pelet az a izé. Az a műtrágya, nem srácok? Az ilyen granulátum. Oké. Rendben. Jó, meg is vagyunk. Jaj, de jó. Következő pelet trágyázás. Fermentáció az utolsó. A pelet akkor az szerintem a granulátum, de mindjárt megnézzük. Jó. És akkor ez kell? Pelet trágyázás.
gyerekek, nagyon izé, nagyon ki leszünk tanulva, de tényleg így át is látod a mezőgazdaságot, hogy minek miért van értelme, viszont meg ez a fizika, ez nagyon dobrá. Tényleg, hogyha ja, ilyen nagyon fancy dolggal akarsz játszani, akkor meg izé, amikor farming szimulátor, meg hogyha nagyon nem akarsz nagyon gondolkodni a dolgokon, akkor farming szimulátor. Mármint tényleg nem akarsz mélyebben belemenni. Erősíts meg a folytatást. Az elérhető különböző vállalkozásokból most a granulált műtrágyákkal ismerkedünk meg, melyek hatóanyagok szempontjából széles spektrummal rendelkeznek, létezik specifikus tápanyag, összetételű műtrágyák, gyakorlatilag bármely követelményhez. Például van K60, amely kb. 60% káliumot, MPK 15-15-15, amely nitrogén, foszfát és kálium egyenletes keverését két tartalmazza egyenként 15%-ban. Területünkön jelenleg foszfát hiány áll fenn, ezért sürgősen gondoskodnunk kell a bevitelről. A nitrogén és a kálium szintje azonban jó, ezért magas foszfát tartalma, alacsony nitrogén és kálium tartalma, műtrágya típusra van szükségünk. A tripla szuperfoszfát P46 megfelelő egyezést mutat. Akkor P46 az valószínűleg 46% izé, nem? Foszfát. Úgy sejtem. Na jó, valami ilyesmi. Ujjjjjj, ha micsoda izeink van gyerekek. Egy kisebb traktora vagyok most. Aha, egy 530-esre. Jó, hajtsunk oda. Már, nagyon tetszik. Ez egy kis fürge kis traktor, oda nézze. Ez alad. Sokkal jobban gyorsul. Hogy. Oké, várjál, rakomány kiválasztása. Ezért kellett kiválasztanom, mi volt? Az P46-os, tripla szuperfoszfátot. És akkor töltsük is meg. Szuper gyerekek. Tripla szuperfoszfát, és biztos vagyok benne, hogy van ilyen bütrágy. Halljátok, 100%. Szerintem miket lehet itt, minden egyikben érdekelnek ezek a kezelőszervek. Ebben már ültem, ilyenben. De tudom, hogy itt van a négy kerék hajtás. Itt van a vészvillogó. Nézzünk. Első ablak törlő. Jó. Kormányoszlop mélységállítás. Kormányoszlop döntés. 12 voltos csatlakozó van, itt minden mind a bucsúba. Oké. Okay. Mehetünk? Hajtsa a 48-as medőre. Hol a 48-as medő? Most még mindig jobbra kell mennünk, jó. Városban vannak emberek, azt hiszem, hogy lehet állítani a mértékét a forgalomnak. Csomó mindent lehet állítani. Küldjük neki. Az megint ott van a törpe. Hol? Az ugye szokálas, akkora, mint egy gyerek. Egyébként miért nem megy ez több be? Miért csak 22-ben vagyunk? Hallod, nyomom neki mind a szart. Nem is tud többbe venni, nézd be, ki van feszül... De, tud, ja, de tud, most megindultunk, nem... Ja, várjál, bazzak. Ja, mert ezeket a téket használom, de hát ezt el kell engednie, nem? Várjál, jó fele megyek? Nem jó fele, de jó fele megyek, mehetek erre is, oké. Okay. Oké, okay, jó, nincs semmi gond, nem jó fele jöttem, de szerintem lehet, hogy bejöttem egy... De, nem jöttem be. Azt hittem, bejöttem egy egyirányú utcába. Jó lesz ez. Jó, egy kicsit rossz fele mentem, újra tervezte a GPS, hál' Isten. Na, megy az 50-nel is, faszol. Az áru oldal az azért van, hogy átlépjük, meg a patka, azt a betyár, jó. Kíváncsi vagyok, vannak sérülése ugye a járműnek, hát ezt majd akkor fogjuk megtapasztalni, hogyha többet megyünk vele, de tényleg az is érdekel, hogy mitől sérül, hogy csúnyán bánunk vele, attól is sérül, vagy csak az időfolyamán fog változni ez a dolog nála. Gyerekek, komolyan megcsúszott szerintem a hátsó kerék. Csúnya volt ez. Figyelj, le van itt kaszálva a fű, hogy merre jövünk ki. Oké. Okay. Hát a gépeknél meg kell tudnod a munkaszélességet, meg minden, ugye?
Minden műtrágya szóra esetében lehetőség van a szórási mennyiség beállítására. Ez lehetővé teszi, hogy a megfelelő mennyiségű tápanyagot juttasd a szántóföldre a műtrágyába. A szántóföld állapotától és a terméstől függően kell beállítanod az adagolási mennyiséget, hogy garantálható legyen a növény optimális tápanyag ellátása. Igen, oké. Okay. Nyisd meg a radiálmenüt. Rendben, e. Igen, ezt. Mire kell állítanom? Még jó, hogy most megmondja nekem, hogy mire kell állítanom, mert én nem akarnám most kiszámolni, lesz velünk elég dolog. Mit ír? Állítsd a szélességet 30 méterre. Ja, hogy ezt itt meg... Bazd meg, erre lehet állítani neki. És hogy az anyámba? Ó, lehet állítani, hogy meg... Gondolom akkor, ahogy forog a tárcsa a hátulján. Beszarok neki a csén. Ja, hát az így lehet a valóságban is. És mindig eszembe jut. Ja, hát ez valószínű, hogy a valóságban így van. És azért lehet állítani ezeknek a... Lehet állítani ennek a munkaszélességét. Mivel gondolom akkor a tárcsa gyorsabban forog, többet messzebb dobja, meg ugye hogyha több jön belőle. Oké, és akkor nyomjuk is neki. Jó, szuper gyerekek, szuper. Ja ugye, hogyha többet adagol, akkor ugye több ki fog menni, hogy munkaszélességet állítod, akkor meg jó messzebb dobja gondolom. Vajátok? És ilyenek mennyi hogyha én ezt kinyitom. Az látszik kívülről, és nyilván nem. Ba, op, op. Valamit elcsesztem szerintem. Bozza letettem. Jó, ez még most szórja? Na most akkor itt aztán lesz baj a földdel. Lesz baj a földdel, ott lehet, hogy nem tett jót neki. Hogy ott megálltam, azt szórtam mind az őrült rá. Ki fog égni a kukorica? És elvileg tényleg úgy van, hogy négyzetméterenként van figyelve. Tehát nem úgy van, mint a farmingban, hogy na ez a terület akkor meg van trágyázva. Mondjuk ott is vannak, hogy csak igazából nem nagyon van hatása. Tehát így kiégetni nem tudod a kukoricát. Maximum ott a hozam kevesebb lesz, de itt tényleg úgy van, hogy négyzetméterenként tudod megnézni, hogy mennyi műtrágya van rajt, milyen a nedvesség tartalma, meg mindent is. Állítsuk meg. Oké. Okay. Forduljunk a második sorra, hát itt már izé van. Fág vannak. Oda nem ide kellett volna jönnöm. Oda kellett volna mennem el. Tök jó kicsi fordulókere van ennek a traktornak. Megfigyelitek? Az ember azt nem is hinné, hogy ide befordul például, aztán mégis tök jó. Legyen már víz, eső, gyerekek, arra vagyok kíváncsi. Biztos már előbb-utóbb lesz. Indul meg. Egyébként megnéztem a videókban, nem néz ki annyira jól a játékot. Ugye az a baj, hogy a bitrátát tök leszedi a YouTube, akkor leginkább, hogyha ilyen nagyon sok ilyen apró részlet van, például ez a kukoricaföld, és amikor így mozdítod, akkor ilyen a YouTube-on ilyen izé lesz, ilyen szemcsés lesz a felvétel. Nem lesz olyan tűjéles, meg nem látszanak az ilyen nagyon apró részletek, például így a rácsozata adnak a hűtőmasknak, ugye ott a géptető elején. És ilyen problémák vannak azért. Véletlenül bekapcsoltam szerintem mindenféle lámpát is. Megyünk össze-vissza. Ott miért olyan fehér a kukorica? Látod? Vannak ilyen fódrakban ilyen fehérek. Ezt nem tudom mi a tököm. Láttad itt, hogy van egy ilyen fehéres rész. Meg más színű, erre-arra. Bazza tök jó meg van csinálva. Gondolom lehet, hogy ahogy növekedik vagy bármi. Oké, okay. Jó, leállítjuk. Állj a jelzett pozícióba. Igen, mit szeretnél, barátom? Hagyjuk most ki az utolsó néhány sort, és vizsgáljuk meg, hogy a műtrágyázás milyen hatással van a növények növekedésére. Vizsgáljuk, testvérem. Aha, az eredmények önmagukért beszélnek. Ó, nagyon szép. Jól van, oké. Látod, meg van, használtam ezt is tudtrágyát. Megmaradt pellet gazdaságban találhat a későbbi felhasználásra. Hát akkor vissza kell gangolnom megint. Merre kell menni? Jobbra. Esik az eső, gyerekek. Mert úgy látom, az ablaktörlőnek sok hatása nincs itt az ablakon, nagyon nem. Ki enged, beszarsz? Hallod? Láttad?
Nem is voltam a közelében, mármint oké, hogy a közelében voltam, de simán elmehetett volna. Oldalról érkeztem, nem voltam még előtte, és kiengedett. LOL. Ez tetszett. Figyeli a fizika az előtte lévő dolgokat, hogy jössze vagy bármi, és akkor az ütközés elkerülése érdekében inkább akkor megáll. Hát itt bár küldjük neki ötven valamennyivel gyerekek. Ha tudjuk, körforgalom. Kicsit vad vagyok. Én csak már szeretnék végezni egyébként a tutoriállal. Nem azt jelenti, hogy át akarom lépni, hanem szeretnék megtanulni mindent, hogy most már tudjak kezdeni normálisan gazdálkodni. Szerintem világít a lámpánk. Nem itt kell bevennem? Oda nézzetek, vizes a föld! Jój, bazze, hallod? Ugye nem hagyhatjuk ki, hallod? Nem hagyhatjuk ki, mondjátok, hogy nem hagyjuk ki. Ú, bazze. Na, oj, vizes a traktor! Vizesek a gumik! Jéj, jaj. Na, gyerekek! Be ne akadjunk beze ide. Menjünk egy vizesebb részre. Hát az a baj, hogy ez pont nem egy nehéz cucc, ami rajtunk van. Megpróbálok ilyen vizesebb részre. Elvileg tökig el tudod magad sülyeszteni. Hát csak az a baj, hogy ez tényleg ez nem egy nagy eszköz. Úgyhogy ezzel valószínűleg nem fogunk elsüllyedni. Ó, de kár! Ajaj! Nincs bekapcsolva a difizár, várja? Mindjárt pillanat. Kapcsolunk most kíváncsiságba egy hátsó difizárat. Ugye van egy van nekünk olyan, hogy hátsó difizár. Oké, most elvileg ugye mindkét keréknek egyszerre kell forogni. Hát, aha, nem annyira akarja a jót. Jó, mindegy, akkor egy... Basszus. Kell egy összkerék meghajtást is kapcsolunk. Rakunk egy első diffit, egy full diffit, meg egy négy kerék meghajtást. Gyerekek, valami nem stibbel. Miért nincs összkerék meghajtás? Ja nem, ki volt kapcsolva. Oké, mindenben van kapcsolva. A összkerék az már tudja a dolgát. Jó, kecveregjünk innen, mert még a végén tényleg elakadunk, aztán úgy kell kirángatni a sárba. Jó. Húzzunk a vérbe. Kíváncsi lennék tényleg egy ilyen nagy eszközzel, nehéz géppel, hogy mit tudnál történni. Jó, de nem most próbáljuk ki. Pont egy ilyen tutoriál közben mi is látszik. Merre kell mennem egyáltalán? Arra. Jó, összesárasztom a Vernát. Lefecsög róla a sár? Hogyha így meghúzottam, mint az állat. Valamennyire lekérő neki, nem? Mondjuk aztán teljesen, biztos nem. De tök jó, hogy áznak a szántóföldek. Nyilván minél több az eső, gondolom, annál inkább. Az, milyen fizika van, majdnem borultunk. Közben tetőn meg esik be az eső. Ja, az ablaktörlőnek úgy látom nem sok hatása lesz. Van, le kell rakodnunk. Szakadó eső van, gyerekek. Valamennyi lement egyébként szerintem a kerekekről. Már azt lehet, hogy csak én látom bele. Hova kell fordulnom? Mit kell csinálnom? Már egy ja. Ez 25 méterre hova? Pöcsönbe. Kutya, mennyi? Most hova kell mennem, hallod? Be kell járnom ide? Hát azon mi a fasz? Vigyázz kutya onnan, mert rossz helyre állsz! Ha vegyél ide el! Erre kíváncsi vagyok, hogy ezt mit kell itt csinálnom? Mi a pöcs van itt? Be kell tolatnom. Ne! Oda nézd, milyen jó műtrágya tároló. Ez egy kicsit jó, mondjuk lehet, hogy le kellene volna ponyváznom az esőbe. Próbáljuk meg betolatni. Valaki elhúzta nekünk, az asszony elhúzta nekünk.
Hallod, ez épp, hogy befér ide, apám. Ide a legnagyobb traktorok szerintem nem igen fognak beférni. Mindjárt beállok oda. Mindjárt nyugilom, még megyek. Oké, és akkor le tudok pakolni, ugye? Ó, de jó! Egyébként tök jó meg van csinálva, hogy egy ilyen beltérve konkrétan így beszórja oda. Ez szuper. Tripla szuperfoszfát. Csodálatos. Dörög az ég, villámlik minden gyerekek. Szuper. Oké. Jó, ez meg is van. Akkor most mi jön? Folyékony műtrágya. A folyékony műtrágya az megint más. Ja, hát az folyékony, a szintetikus műtrágya. Következő. Veték műtrágya szóró szerelvény. Jó, hogy egyszerre a kettő. Oké. Ezt nézzük már meg még, basszus gyerekek, öcsém, itt aztán megtanulunk minden, dik. Gyerekek, itt a trágyázás, a trágyázás és a műtrágyázás, az bonyolultabb, mint így az egész folyamata, nem tudom, az a vetéstől, a szálltáson keresztül, aratáson, mindenen keresztül a farmingba, tényleg, ez bonyolultabb. És ez tényleg, ez, hogyha akarsz szimulátorozni, ez vedd meg. Igaz, hogy fejlesztése stagnál ennek a játéknak, nem is biztos, hogy fog folytatódni, de szerintem az érdemes vele foglalkozni. Hajts a tartálykocsival a kikötőhöz. Hova? Kikötőhöz? Everincsenek már, mi van itt már? Kikötőhöz. Köszönöm szépen. Hajtsuk a kikötőhöz. Milyen kikötőhöz? Ez valami rosszul írta, nem? Nem, ez, ja, ez rosszul írta. Vagy kikötőt ír, bazza. Hát én azt nem tudom felfog. Mi az ennek ki fel lehet nyitni az elejét? Nem a... Ez nagyon komoly. Ez kikötő? És ezt itt tudod feltölteni. Beszarsz neki. Sőt, hát szerintem itt tudod venni. Mert otthon is van ilyen. Aha, ez is rácsatlakozik csővel. Tök állat. Jó, oké. Hajts a földhöz. De várja, még töltés van. Még töltés van. Ezt aki csova ideért, vagy mi? Slagot? Uram, 28 műtrágya. 36% 36% mi az? Nátrium? Vagy mi volt az, ugye? Nátrium, kálium, meg foszfor. Tehát akkor ez csak nem nitrogén, nem nátrium, nitrogén, hülye vagyok. Nitrogén. Csak nitrogén tartalmaz. Jó, hát tankoljuk tele bazzel a májtszeidben. Ingyen van, nem most nekünk. Mármint úgy értem, hogy a tutoriál megy. Figyelj, nagyon részletesen meg van csinálva. Ja, utána meg majd fogunk modokat is vadászni, elkezdünk játszani, lehet, hogy fogok hozni modokat, ilyen retrobb gépeket, aztán úgy fog, újra jól néz ki, figyelj, még a textúrája is milyen jó kidolgozott. Az a Merciel is csillog, villog, turkogló. Ja. Hát igen, srácok. Szomorú, hogy ilyen játékoknak nincs akkora létjogosultsága, vagy akkora... Az, mi ez? Miket lehet itt? Ez tényleg egy... Ez nem kikötő, ez egy vasútállomás, ember. Ez rosszul van fordítva. Ez vasútállomás. Merre kell menni? Itt balra. Egyébként az, hogy így folyamatosan mutatja, hogy hova kell menni, ez is kurva jó dolog. Nem kell állandóan a térképet izéned. Lesned, meg nem kell így megjelölnöd a célpontodat. És akkor így az eget kémlened, hogy hol van az oszlop. Oké, itt jobbra. Dől a gép, mint az állat. Jó, ott vagyunk ám. Első segítés kötelező tábla. Le van szarva, gyerekek! Egyébként ezt a GPS funkciót használnám, kíváncsi lennék.
hogy mikor hibázik, vagy valami ilyesmi. Itt kell végig menni. Ugye nem a földeken keresztül, hanem azért akkor gondolja, hogy közlekedjen normálisan, hülye gyerek. Ezek mik? Ott vannak a sebességi fokozatok, és hogy hány kilométer per órával lehet abba menni. Látjátok? Itt van egy tábla középen. Magán a gépen. Megy át ilyen idő földútba. Várjál, várjál. Szolidan, szolidan. Már földúton vagyunk. Megjöttünk. Hova öntsem? Ja, onnan kell ráfordulni. Ott a Gyule! Mozzak el, megpróbál beütni komolyan. Jöjj! Nem sikerült! Szólj, hogy menekül! Beszarsz! Jó, adjuk azt a Gyulát. De hogy... És reagál rád, érted? Oké, hogy van a farmikba, de azok így körülbelül ilyen... Fú, az... Igen, hát fölfele kicsit rugunk. Azért van rajtunk egy kis súly most, tele van ugye a tartály. Folyékony műtrágyával, igen. Te hallod, ez eléggé... Hogy néz ki az a... kukorica? Nem egy kicsit olyan fura? Kicsit hiányosnak tűnik. Oké, okay, nyisd ki a szerek... Nyisd meg a radiál menüt. Igen. Vaja, nyomjunk egy kéziféket, mert bazen elgurulunk. Na mi van ma? He. Kézifék, úgy. Hát is a szórást. 400 kiló per hektárra. Az a max, az a max. Jó. Hajtsd ki a berendezést. Ezt ugye itt is meg tudod csinálni. X-el is tudod meg úgyis. Ma szétvágtuk a talajt. Engedd le a gémeket. Az mi? Javével? Így. Szerintem, aha, ezzel, úgy gondolta, hogy azzal. Ez mi? Lejtés kompenzáció inaktív. Aktiváld a lejtés kompenzációt. Meghűlté? Nem hiszem meg komolyan. Hallod, lejtés kompenzáció. Menj a picsába. Ugye, hogy ne az legyen. Figyelj, hogy ugye végig kövesse le a talajt. Egyforma távolságban legyen. Egyébként tapossuk ki a kukoricát, mint a szart, figyeld. Nagyon kemény. Úgyhogy amikor permetezel meg csinálsz ilyen munkákat, akkor érdemes egy nyomvonalon haladni. Úgyhogy nem akarsz nagy hozam hiányt okozni magadnak. Egyébként, ja, ez csak valami grafikai dolog, hogy mert távolabb ilyen izének tűnik. Kevésbé sűrűnek, de viszont ez a lehetes kombináció, hogy konkrétan pont rászórja ugye a kukoricára, ez baromi jó. Lehetés kompenzáció. Gyerekek, hol élünk mi? Hol élünk mi, hogy van ilyen? Milyen játék ez? Ezt kicsinálták UFO-k, bazze? Hogy figyelhettek minden ilyen részletre? Hogy a francba csinálták azt, hogy te figyelj, jó, oké, ezzel leszórják a területet. De várjál! Volt ott egy ember. Hát lehetés kompenzáció van ezeken az eszközökön. Ja, komolyan? Persze, bazze, hát azt is rak bele. Ja, hát akkor igen. És akkor így folyamatosan agyaltak, hogy nehogy valamit kiadjanak, nem? Gyerekek, írjatok olyat, hogy mi az, amit kiadtak, ami úgy nem valós. Hú, a bokrok, bazze. Be kell csukni, ezért nem? Szólás, állítsd le a szólás, jó. Fordulj rá a másik sorra. Nem tudom, hogy mire van állítva nekem, hogy mibe tudok elakadni, szóval remélem, hogy... Jaj, bazd meg, állj meg. Gyere, gyere! Gyere, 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 gyere! Az Audi. Az a tábla. Hát ezt nem tudom. Nem tudom, mire van állítva, hogy mibe akarok el. Ugye ez az ütközés dolog. De nem, nincs ez beállítva, jó. Hát ezért kellene beállítani még nehezebbre a játékot, szerintem inkább. Hogy valósághű legyen, mert nem hiszem, hogy így a fákon, bokrokon keresztül tudnék. Ezért van az az ütközés dolog, ugye? Hogy az eszközök meg minden az mivel tudjon ütközni. Ez tök jó. Mondjuk itt a tutoriálban lehet, hogy nem valósághűre van állítva alapba. Úgyhogy hiába is állítgatom én azt a nehézségi szintet.
Bazd, legyúlt a váltóhoz, láttátok? Tette neki. Tette neki. Kurva jó. Ez rohadt, nekem nem tudom, valamiért az élethűség miatt, meg az, hogy valamilyen szint, vagy valahogy azért, amikor az ember eljut egy szintre, akkor most szóismétlés lesz, de szerintem szintet kell lépni egy játékba. Mármint, hogy ha te játszasz Farming Simulatort nagyon sokáig, akkor csak vágysz arra, hogy új funkciókat lássál, hogy valósághű legyen egy játék. És azt csak úgy tudod elérni, hogyha oké, hogy ezt meg kell tanulni. És lehet, hogy az valakinek annyira nem tetszik, hogy jaj, meg kell tanulnom egy játékot, nagyon sokat az szokott taszítani. De szerintem ez tök gáz, hogyha az visszatartó erő valakinek, hogy valamit meg kell tanulni. Mert különben most, hogyha akkor nem tanulna senki semmit, akár nyelveket se. Vagy akkor nem játszanál egy új játékkal, ami például mondjuk egy Far Cry, ami előtte még nem volt, és akkor mondjuk a Far Cry 1-e soha nem játszott volna senki, jaj, mert meg kell tanulnom, hogy vannak játékmechanikai dolgok, amiket el kell sajátítani. Vagy pedig akkor nem Dark Soulozna senki, vagy nem tudom, ilyenek. Oké. Okay. Nem, kihagyom, nem érdekel a következő. Mi lesz? Következő bemutató cséplés, gyerekek! Cséplés lesz a következő, úgyhogy aratni fogunk. Úristen, az meg szerintem még bonyolultabb lesz. Srácok, várnak benneteket a következő részbe, ahol aratni fogunk ezek szerint. Úgyhogy, gyertek majd. Írjatok kommentet, kíváncsi vagyok a véleményre. Mindenfélére, ez tök érdekel engem ezzel kapcsolatban a véleményetek. Jók legyetek, sziasztok!